se álmodás, és nincs felébredés, ha elszáll a színes olás. Október 2. szombatján Torontálvásárhelyen a nyugdíjasok szervezete szervezésében a nyugdíjasok bálját rendezték meg a művelődési otthon kis termében. Október az idősek hava. Minden idősnek sikerült egy kis vidámságot és kikapcsolódást szerezni a tovarepülő hétköznapok sűrűjében. Ez a mai esti, mint minden évben, legalább egyszer egy ilyen kikapcsolódást a nyugdíjas társainknak megrendezünk, hogy itt lehet lazítani. Egy kicsit a mindennapos témától eltérve, hogy társalogjunk, és hogy együtt legyünk. Meg aztán kicseréljük a véleményünket, meg a terveinket, hogy beiktassuk a jövő évre. Hát ennek a hátterébe megrendeztük olyan alapon, hogy minél hozzáférhetőbb legyen a nyugdíjas társaknak. Már értem az alatt azt, hogy apró pénzért adunk mindent, és mindent elköltünk arra, hogy jól érezzük magunkat. Ebben mindig vannak segítőtársaink, és minden évben úgy veszem észre, hogy most már kezdenek ugye bejáródni ezek a vonalak, és ha így folytassuk, akkor a következő években már sokkal könnyebben fogjuk megrendezni. Az eladott jegyek alapján az 70 jegy, és akkor, de vagyunk többen, mert hát ugye vannak, akik segítők, kiszolgálók, és itt akik forognak, sürögnek, és főznek, készítenek, úgyhogy majdnem 80-an vagyunk ebben a mai esnek. A jó zenét Győri Zoltán, helyi zenész szolgáltatja. Igen, ő már a helyi hagyományok szerint a szokásokat úgy mondom, hogy velünk nyőtt, velünk öregszik, és hát nem szeretnénk, hogy elmúljunk, hanem még mindig tartsuk magunkat, és ha bírunk, akkor rendezünk, és hiszem azt, hogy még majd Mák is fölkapja ezeket a szálakat, és hát pöngeti azokat a húrokat is, amit még nem hallottak eddig, és mindig valami újat. Hát ezen a vállalon is egy újat hoztunk, hogy minél olcsóbb legyen, azért hát mindenki hozta a batyuba az itókát. Úgyhogy a vacsora és a zene, a terem, mindez vödve van, de az italt azt pedig mindenki hozta magával. Tokai Rozália nyugdíjas napjait vidáman, tartalmasan tölti. Szeret szórakozni, barátkozni, a helyi nőjegylet aktív tagja. Milyen a hangulat a mai bálban? Mai bálban nagyon jó a hangulat, nagyon jó a társaság, úgyhogy nincs szavam rá. Tényleg nagyon szép minden. Táncolunk is, szórakozunk is, beszélgetünk is, minden. Többnyire jelen vagyok mindenütt. A pipacsosok is csinálnak, csinálunk bálat is, mert mint a nőjegyletnek tagja vagyok, ott is nagyon szépen szórakozunk. A nyugdíjasokkal is, a voucherral megyünk mindenhova. Voltunk Gönyeskabányán, voltunk Zlatiboron, voltunk Szokobányán, mindenünk nagyon jól éreztük magunkat, egész autóbusszal mentünk, úgyhogy tényleg a nyugdíjas napukat nagyon szépen társaságban töltsük el, amennyiből csak lehet. Mit üzenne a fiataloknak? Hogy ők is nagyon vidáman töltsék, nem kell félni a nyugdíjas élettől, föl kell találja az ember magát, és hogyha barátok vannak, akkor minden jól megy. Takács Antal nyugdíjas, minden társalgáson jelen van. Itt a hangulat mostan nagyon jó, remélem, hogy javulni fog továbbra is, főleg majd a későbbi aurákban, vagy a fiatal aurákban, azaz így 2-3 aura, akkor azok lesznek a legszebbek. Annyit bírok mondani, ez nagyon szép, most már tradícióvá vált, mert ez most már a 6., ha jól tudom. Minden évben, októberben van megtartva, amit mindig is várunk. Leginkább ugyanazok az zegyeinök vannak itten, de azért már a fiatalok is hozzá kapcsolódnak, mert nagyon jó a hangulat. Az első, amikor mögött tartva, akkor a zenészek, akik voltak, az érdekes volt, olcsó pénzért jöttek el zenélni. Azt hitték, hogy ma egy-két Oroszlán zenélnek, az végig az egésznek. A nyugdíjasok ott is megmutatták, hogy milyen sokáig kibírják. Úgyhogy akkor is reggelig tartott hajnalig.
amit mondhatom, egész egyben járjuk az orvosokat, emez, amaz, a patikákat, de legalább ez az egy nap legyen a miénk, mert mondhatom, hogy a munkásruhákat már csak is elfelejtettük, hordtuk eleget. Mit üzenne a fiataloknak? Hát a fiataloknak azt üzenném, ne parkodjanak meg öregedni, de azért tartsanak ki. Meglássák, hogy a nyugdíjas év is azok is szépek lehetnek. Így már szeretni kell, ez a legfontosabb. Torontálvásárhelyen a nyugdíjasok szervezete az őszi hónapok alatt is aktívan működik. A helyi szervezetünknek, mint tavaly is, 200 körüli tagja van, ez még mindig kicsi ahhoz, amennyi lehetne. Mert hát a debejacsai nyugdíjasok száma 8-900-on mozog, és akkor a 200 körül vannak a tagok számai. Ezzel az alkalommal, meg minden alkalommal szeretném fölhívni a kedves időstársak figyelmét, a nyugdíjasokat, hogy ha társulnak, akkor támogassák avval a kis 300 dinárral és évenkénti tagsággal, hogy ez a szervezet működőképes legyen, és akkor bírunk minden, ki mindenki érdekébe tevékenykedni, és akkor leszünk hálásak, hogy minél többen jönnek ide.